Az internet változik. A mesterséges intelligencia hajtja ezt a változást. Az AI már nem egy futurisztikus elképzelés. Itt van, beágyazódott a digitális világ szövetébe. Az AI algoritmusok mélyrehatóan alakítják online élményeinket, a meglátogatott weboldalaktól a fogyasztott tartalomig az AI mindenhol ott van. Az internet, ami valaha hatalmas információtárház volt, egyre intelligensebbé válik. Az AI dinamikus, interaktív és személyre szabott térré alakítja az internetet. Tanulja a preferenciáinkat, előrelátja az igényeinket, és alakítja online útjainkat. Ez az átalakulás izgalmat és aggodalmat is kelt. Az AI potenciálja, hogy jobbá tegye az életünket, tagadhatatlan. Ugyanakkor új kihívásokat is teremt. Ahogy az AI egyre kifinomultabbá válik, kérdések merülnek fel etikai vonatkozásaival kapcsolatban. Ezeket a bonyolultságokat óvatosan kell kezelnünk. Az internet jövője azon múlik, hogy képesek vagyunk-e felelősségteljesen kihasználni az AI erejét. Az AI felhasználó barátabbá és hatékonyabbá teszi az internetet. Egyik módja a személyre szabott ajánlások. Amikor online vásárolsz, az AI olyan termékeket javasol, amik tetszhetnek neked. Az AI a chatbotokat is működteti. Ezek a virtuális asszisztensek azonnali ügyfélszolgálatot nyújtanak. Ezek az AI alapú eszközök megváltoztatják az internettel való interakciónkat. Ezáltal az internet mindenki számára hozzáférhetőbbé és hatékonyabbá válik. Az információ keresés módját forradalmasítja az AI. A hagyományos keresőmotorok linkek listáját adták vissza. Az AI alapú keresőmotorok tovább mennek. Megértik a lekérdezéseink kontextusát. Ez lehetővé teszi számukra, hogy relevánsabb és átfogóbb válaszokat adjanak. A ChatGPT például megérti és válaszol a komplex kérdésekre természetes nyelven. Összefoglalhat tényszerű témákat, különböző kreatív szövegformátumokat írhat, és informatív módon válaszolhat a kérdéseidre. A Google Bard egy másik példa az AI alapú keresőmotorra. Hatalmas tudásbázist használ, hogy informatív módon válaszoljon a kérdéseidre, még akkor is, ha azok nyitottak, kihívást jelentenek vagy furcsák. A Bard különböző kreatív szövegformátumokat is generálhat, például verseket, kódokat, skripteket, zenei darabokat, e-maileket, leveleket és egyebeket. Mindent megtesz, hogy teljesítse az igényeidet. Ezek az AI alapú eszközök hatalmas tudásbázissá alakítják az internetet. Gyors és pontos válaszokat, mélyebb betekintést és új felfedezési utakat biztosítanak. Ez képessé tesz minket a tanulásra, a fejlődésre és a körülöttünk lévő világ megértésének bővítésére. A kreativitás felszabadítása az AI, mint tartalomkészítési eszköz. Az AI nem csak az információfogyasztás módját változtatja meg, azt is átalakítja, ahogyan létrehozzuk azt. Az AI hatékony eszközzé válik a művészek, írók, zenészek és más alkotók számára. Az AI eszközök ötleteket generálhatnak, javaslatokat tehetnek, sőt akár teljes műalkotásokat is létrehozhatnak. Például az AI alapú íróasszisztensek segíthetnek az íróknak leküzdeni az írói blokkot, javítani az írási stílusukat, sőt különböző kreatív szövegformátumokat generálni. A vizuális művészetek terén az AI eszközök képeket generálhatnak, fényképeket javíthatnak, és egyedi vizuális stílusokat hozhatnak létre. Az AI alapú zeneszerzők eredeti darabokat komponálhatnak, harmóniákat javasolhatnak, sőt akár teljes filmzenéket is létrehozhatnak. Ez az együttműködés az emberek és az AI között a kreativitás határait feszegeti. Új művészi kifejezési formákhoz vezet, és kibővíti az emberi képzelet lehetőségeit. A jövő navigálása, kihívások és lehetőségek az AI korában. Az AI térnyerése az interneten nem mentes a kihívásoktól. A kiberbiztonsági fenyegetések egyre kifinomultabbak. Az adatvédelem egy másik fontos szempont. Világos irányelvekre és szabályozásokra van szükségünk. Az internet jövője azon múlik, hogy képesek vagyunk-e megbirkózni ezekkel a kihívásokkal. Meg kell találnunk a módját a kockázatok enyhítésének. Az együttműködés kulcsfontosságú. Az internet jövője a mi kezünkben van.